ez itt egy újabb videó lenne, és ma bemutatjuk, hogyan kell berakni a textpacket. Szóval ide a fenti, ebbe a keresőbe beírjátok, hogy texture pack. Mi a videós csatornát? Adrián Kotót. De egyszer még a testvérem is szokott videózni. Szóval menjen már gyorsabban. Milyen autóbuszod van? 7-es. Autóbuszod. Én azt szeretem. Szóval itten vannak a textúrák, de muszáj figyelni, hogy 1.8 legyen, mert már átváltozott a MesterMC 1.8-asra. Szóval Mi a neved? Adrián, mert Milyen Adrián? Tóth. Milyen hét? Nem, Adrián Tóth. Adrián 5? Nem, már leírom Skype-on. Akkor azt hiszem, hogy a 3-ason szokott lenni a Faithful, de figyeljetek, itt a Faithful Minecraft 1.8-as, szóval így rákattintotok. Utána itt lesznek ilyen Faithfulnak az izéjük, és itt van lent, hogy download, rákattintunk, és kiugrik itt nekünk a Faithful-ban izék. Szóval én addig már elő is készítem az ablakot, várjunk csak, akkor na, mi van az egerrel, na, szóval így, %op, 2 T-vel, data, %, enter nyomtok, és menjen már gyorsabban. Na. Lassú megy valamiért. Szóval itt van, hogy mester... Leírsz oda, mi a neved? Még nem, mert még csinálom a videót, és akkor itt van a Reserve Pack. Itten. És rákattintotok. És nekem itt vannak amúgy berakva a textúrák, amiket használok. És akkor, amikor itten letöltötte, megnyissátok a Google, és itten, úgy fel lesz töltve, na, szóval nagyon lakkal. Na, és utána itten lent meg kell nyisni ezt, ami itt van, hogy full, most nem tudom, hogy most mindegy, hogy milyen zip lesz, és ide erre rá kell kattintani. És itt van, hogy Faithful zip, kihúzzátok az asztalra, mondom, kihúzzátok az asztalra, és beolvasódik ide, ahova raktátok. Szóval már át is jött ide. És akkor itt van a Reserve Pack, akkor a Faithful-t a Reserve Pack-be behúzzátok oda. Szóval ennyi lett volna a következő PvP-s találkozunk, a császtok, lecsukom az ablakokat.